Sziasztok fiúkos lányok, én Csaba vagyok, és amit látjátok a Team Fortress 2 gameplay sorozatomnak ez a harmadik része. Hát és most nem megszokott módon Shaxton Hill, ez nem Shaxton Hill-ezni, hanem mit fogok? Dodgeball-ozni fogok. Dodgeball. Nem tudom nektek milyen ez játékmód, nekem tetszik. Olyan van, ha jönnek fel rakéták, azt neked vissza kell ütni. Hát nem tudom, jó lesz. Csak most sokan vagyunk így nehéz lesz. Nem mindig kerül hozzád rakéta. Ez szar. Baj. Oké, jó, és hogy egyáltalán hogy piró. Okay. Most a Zsiroldóval le vagyok, Zsiroldó nevű, mit tudom, rakétavető, látjátok? De vele oszta, olyan lag volt, hogy hirtelen FPS lagot kaptam. Ilyen majd is egy rakéta. Ó, pont nem kaptam el, vagy be akartam pörgetni. Ez nem idejön, ez nem idejön. Várom, hogy jöjjön ide egy rakéta. Így fogom befelgetni én is. Ha jönne ide, honnan jött ez? Honnan a faszból? Nem tudom. Jó, én meg leugrok! Hát jó, nem? Inkább játszok tovább, Máriózok egy kicsikét, az jobb. Ezt szeretem. Ezt a Mario Kartos pályát, ez a megszokott nekem. Ezen játszok sokat. De most tényleg, ez tök jó. Most ez nem tudom, ez miért van, ez a voodoo átogos szar. Nincs ilyen voodoo fejem, amivel átváltozhatok, de mindegy. Ja igen, most teli holdkor átváltozok. Ez jó. Szeretem. Lesz egy kicsit demo, mert ebben soha nem vagyok. Melyik legyen? Ment a skót ellenállás. Tapadóba vette. Inkább nagyon soha nem vagyok izével. Most kivételes nem vagyok. Jó, ezt szeretem, ha játszani. Most tényleg megváltozott ilyen Halloween-es szarra, nem tudom miért. És közben megkapom közben meg itt egy Sanitész gyógyít engem. Jaj! Nagyon szép volt. Jaj, nagyon gyönyörű üléseket biztosítok itt az embereknek. Milyen szép, ügyes vagyok most. Na, ülések 3, halálok 1. Na, ez most jó, most 3-1-es statom van. Ez még jó is. Mit nem mondjak. De nem tudom miért vagyok most demo, mert ez nagyon nem megszokott kazi nekem. Nagyon rics, soha nem használom ezt. Nagyon nem szeretem. Legyen, nem tudom. Az nagyon szép volt. Úgy tűnik, még ebben is jó vagyok. Na vagy. Meg nem nagyon játszok ebbe. Ott van. Anyád, ott egy ilyen bronzbestiás. Na nebba, van, akkor is. 4 ölés, jó, 4-2-es statom van, még az se olyan rossz. Aha, oké, most ellövök oda. Kicsikét. Figyelj. Szívatom. De eltaláltam, nem tudom. 4-3-asat, ez már nem olyan jó, mit nem megközelítem. Oké, na, oké. Bassz meg. Jó, te velem vagy. Oké. The moment. This is the moment.
Oh, this is the moment. Ba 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 da ba da ba da. This is the moment. Ó, az viszont... az jó volt. Most megöltem. Szanitét! Szívok szanitécet. Szép volt. Kösz! Medik. Melyikkel kell izélni? Mindegy. Jó, nagyon szép! Nagyon szép! Nagyon szép! Oké, Jaj, nagyon jó! Nagyon jó az a stat. Hány stat? 9-4-es stat. Ez jó, és meg aláztam is. Van egy alázásom, mert úgy tűnik, még ebben sem vagyok olyan rossz, pedig soha nem játszok tényleg. Hát ez a Light Dove-nak ott van egy ilyen, hogy mondják, ilyen ghostos. Kód ghostos. Nekem a megszokott kazi, ez a sniper, hogy mondják, viszont ez jó volt. Nem vagyok én ilyen rossz lövöldözésben, nem szabad kritizálni, mert hát tényleg jó vagyok, mit nem mondjak. Nagyon szép volt, nagyon szép. 11-ös stat, az jó, az nagyon jó. És egy csomó heavy, és hogy mondjak. Van egy ilyen érmem, vagy mi a fasz, az nem, mit akar ez jelentni? Ez messze nem lőtt. Az nagyon szép volt. Ki is jött, hogy a The Moment utcáltam. Az is majdnem! 12-6-os stat. Na se rossz. Jó TF-ezek, úgy tűnik. Jaj, nagyon jó, bazd meg a picsába. Alázony, köcsög gyerek. Medical thanks, doc. Melyikkel kell me... Köszönöm. Csabika bosszúja utolérte. Jó fejek. Az pedig, hogy milyen jó lett volna. Azt is eltaláltam. Nagyon jó vagyok. 12-7-es statom van. Ott a gépágyús. De meg fogom ölni. Azt viszont lőtt. Van ott egy szentri is. Ez nem, az baj. Nem szeretem a szentrit. 12-8. Nem rossz. Van bosszúm és rombolás és segítés is. Ez jó, nem vagyok rossz. De mondjuk jó vagyok. Kacatvetője van. Ezt nem tudom, nem is meg tudom kapni, nem fogom. És nem akarom megkapni. Csak elnyelnyelte a föld achievementet, teljesítek éppen, csak még nincs tele. Az nagyon szép volt. Itt nem mondjak, jó játszok. És nem öndicsérés, de hát be kell valami. Oké, felvettem ezt is. De hogy megöltem ma a gyereket? Folyamatosan ölögetek, más se csinálok. 13-8 stat. Ja, igen, jól van, oké, onnan ölhetsz, onnan nem fogsz megölni. De, megölt. 20, az jó. Hogy feltornáztam meg, és most kezdtem el. Na, bazd meg! Az de nagyon szép volt! Csak kár, hogy nem alázok. 14-9. Az se rossz. Wow, levadász. Komolyan közelharcban nem vagyok jó. Most úgy felrobbantalak volna, bazd meg. Oké, csak hogy tele legyen, mert nem utálom, hogyha itt töltögetem. Tapadó bombavetőt nem nagyon használok. Júj, bazd meg.
Sanitéc! Persze, 14-11-es stat, az kemény. Nem vagyok még akkor soros RTD-zek. Nem tudok most egy kicsit el, nem tudom, azért nem megy RTD-zni, mivel most van, valaki használja. Ezt találták menkólőszerellátmány. Jaj, ez bérgyilkos bemelegítős, aha! És kiszedem a szentrit? Nem szedem ki a szentrit. Csak azt hittem. Medik. Van egy medik. Oké. Busz meg. Viszont most egy gyereket megöltem, azt láttam. Kösz. Thanks, Duck. Szívok szanitészt. Értem erre, hogy fengzok, és köszönöm, de hát... kisor köcsög. Figyelj, oda belövök egy tapadót, és felrobbantom. Az... hát jó. Kicsit leszek egy kicsit más és heavy, vagy nem tudom. Heavy. Az ugye, ez se nagyon vagyok, ez se kedvenc kasztom. Na ezért. Busszúztam. Ja persze, hát busszút kaptam, mivel hogy mikor kinyílt, én is megöltem. Jönnek most sima rakétavető. Pedig van egy csomó. Szeretem a katona, viszont az jók az így. Pau. Imádom. Egyik kedvenc kasztom. Aha, most oda ilyen fogom és ellövök. Lelövöm. Gépágyust. Gépágyus, szanitét. Itt van teleportunk is. Ez pont jó. Na, ez jó helyre teleportál egészen. Igen, jó. Szopatom. Szivatom a népet. Ez jó volt. Komolyan, ez teleport, ez relatív. Megfogom. Az jó volt. Meg kell valami jól lövöldözök. Aztán várom a kommenteket. Az is jó volt. Nekem... Na minden srácok, ez a videó ennyi lett volna, tetszett a videó, dobjatok egy lájkot. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!